Sziasztok srácok! Itt vagyunk Arnival, a Tradency és Pulse tulajdonosával, alapítójával, ötletgazdájával, nem tudok még milyen jelzőket rádaggatni. Mondd még. Nézzük meg, hogy a Pulse-ba hogyan tudtok beregisztrálni, megmutatnánk nekünk, légy szíves. Persze. Egyszerűen be kell írni a pulse.com-at a 3 U-val, és ott a login sign up gombra felkattintasz. Igen, és akkor itt egy ajánlói kód kell, az ajánlói kódot beírod, jelen esetben beírtam az ajánlói kódot, és utána kitöltöd a user nevedet, az országodat kiválasztod, beteszed az e-mail címedet, és csinálsz magadnak egy jelszót. És igazából már regisztráltál is. Csak el kell fogadni ugye a felhasználási feltételeket. KYC, bármi ilyesmire van-e szükség? Nincs a szükségünk rá, még pedig azért, mert jelenleg ugye a Binance-en történik a befizetés, és továbbra is olyan partnereket keresünk, ahol ők elvégzik helyettünk a KYC-t, ezért számunkra nincs rá szükség. Oké. A regisztrációnál kell figyelni bármi olyasmire, hogy kisbetű, nagybetű, szám, speciális karakter a jelszóval kapcsolatban, bármilyen buktató van, hol elakadhatnak a userek. Hát a felhasználó névben emlékeim szerint lehet kisbetű, nagybetű és szám, de minimum 3 karakternek kell lenni. A országjelölésnél nincsen különösebb, a e-mail címnél vagy a saját e-mail címedet érdemes. Valid e-mail címlet. És valid e-mail címlet, igen, mert utána ugye a jelszó megváltoztatást nem tudjuk mire kiküldeni első körben. A második az, hogy nagyon sokan használják ezt a plusz 1-es e-mail címeket, amit ilyen külön erre tesznek. Erre se tudunk garanciát vállalni, hogy kimennek az e-mailek, mert itt szokott fennakadás lenni. A jelszónál meg érdemes ugye nagybetű, kisbetű, szám és különleges karakter. És a kifizetésnél is ugye a kód majd arra az e-mail címre megy, amire az elején beregisztráltak, ugye? Jól? Igen. Oké. Ezen kívül még esetleg bármi buktató, vagy ennyi a regisztráció? Ennyi a regisztráció. Oké. Köszönöm. Hogyha pedig még nem regisztrálhatok a Pulse-ra, akkor a videó alatti linken keresztül ezt meg tudjátok tenni.